Nos, darabokban van a kis autótok. Onnan kellett kivadászni hosszan ezt a hajtást. Úgyhogy itt a külső része, itt a belső része, meg a csemegepult. Na most ez, figyelj, kézbe próbálom tartani. Valahogy, csak hogy halljad a hangját. Ez ki volt, mint a kutya. Úgyhogy ennek vége volt, mint a botnak. Most itt a kopások, amiket megbeszéltünk, ez oké. Úgyhogy kurvára remélem, hogy jó lesz ez a méret. Itt van remélhetőleg minden rendben lesz vele. Egyszer. De én ezt a gátlót kibasznám a picsába belőle egyébként, Gergő, mert hogy oké, 150 000 van benne, de ez lassan kirohad. Jó? Úgyhogy megy a videó, és akkor holnap meg vagy este még tudunk beszélni. A klímával nem foglalkoztam, egyelőre bőven elég volt ezt innen kivadászni, mert hogy ezt a konzolt, ezt még ki kell szedni, és ez nem jött ki a helyén.